Mikor tervez megnyilvánulni a Pride-hoz hasonló társadalmi kérdésekben? Milyen társadalmi kérdésekben nem nyilvánultunk meg? Tábornok úr, hol van? Te is adjál, légy szíves a hölgyeknek, csókolom. Én a magyar hazára esküdtem fel, Magyarországra, nem pártra, nem kormányra. Magyar Péter újra országjárásra indult, és most vele tartott a volt vezérkari főnök, Rusin Szendi Romulus is. Hétfőn a szerb határ melletti Tisza-szigeten tartottak fórumot, majd utána együtt megnézték a határkerítést. Én nagyon örülök és büszke vagyok arra, hogy olyan szakértők csatlakoztak a Tiszához már, mint Rusin Szendi Romulus altábornagy úr, a valaha volt legfiatalabb vezérkari főnöke a magyar hadseregnek. Ő tudja, hogy miről van szó, ő volt katona, sőt, ha jól értettem, lélekben mindig egy katonaember marad. Erre készült gyerekkorától az egész családja, ilyen, és ez is szeretne maradni, ellentétben a kaszinó miniszterrel, aki valószínűleg soha nem volt katona, és a legalapvetőbb honvédelmi szakkifejezéseket sem tudja, amit már egy 8 éves gyerek is, hogy mi az a kétéltű lánctalpas jármű. Lázadásból csatlakozott a Tisza párthoz, ugye a Magyar Péter élőjében pár napja azt mondta, hogy most éppen lázad. Nem lázadásból, meggyőződésből. A Tisza párt és Magyar Péter volt az, akinek mikor elmondtam, hogy mi a probléma a magyar honvédséggel, a fegyveres testületekkel, az egyenruhásokkal, hogyan lehetne még biztonságosabbá tenni Magyarországot ezeknek a szervezeteknek a fejlesztésével, akkor azt mondta, hogy csináljuk. Én a magyar hazára esküdtem fel, Magyarországra, nem pártra, nem kormányra, és hogyha itt ezt a Tiszánál tudom megvalósítani, akkor ennek én szeretnék részese lenni. És ezeket a problémákat, amikor vezérkari főnök volt és benne volt a honvédségben, jelezte? Természetesen a program, a Magyar Katona Programnak hívtam akkor, amit elkészítettünk, és jóvá is hagyta a korábbi honvédelmi miniszter. Ezen az úton indultunk el. Aztán egy másik irányt vett a Magyar Honvédség. Olyan boldog vagyok, hogy itt van. Én is nagyon boldog vagyok, és mi testvérek vagyunk. És most megkérünk valakit, hogy nyomja már meg így a hármunkra. Nagyon köszönöm. Leállítjuk azt a 3-5 ezer milliárd forintos teljesen felesleges, túlárazott közbeszerzés cunamit, felesleges beruházásokat, nem kötelező a miniszterelnök vejétől 750 milliárd forintért közpénzen túlárazott irodaépületeket venni. Miniszterelnöknek ugye van ez a kedvenc mondása, hogy aki nem vejem, az ellenem. De a magyar emberek ugyan értik a viccet, de nem szeretik. Miért kellett önnek távozni a vezérkari posztról? Hát ezt pontosan nem tudom. És kérdezte? Megkérdeztem, ami választ kaptam, azt önök is látták a médiában, az nem szakmai. Tehát az én felmentésemben szakmai indoklás nincsen. De ezt, amit ugye most mondott, hogy a Szalai Bobronyici Kristóf honvédelmi miniszter mivel magyarázta, ezt ugye most mondta, de akkor önnek is ezt mondta 2 évvel ezelőtt, amikor menesztették? Igazából nem mondott semmi konkrétumot. Az, hogy mással képzeli el. Ugye most a honvédelmi miniszter azt mondta, hogy egyrészt azért is menesztették, mert hogy túlterjeszkedett a saját hatáskörén, amikor kiment Ukrajnába egyezkedni politikusokkal. Ki adott akkor önnek erre engedélyt, vagy kitől kért engedélyt, hogy kimehessen? A miniszterelnök adott engedélyt arra, hogy én kimenjek, természetesen a miniszteren keresztül, és mikor visszaérkeztem, akkor egy nagyon részletes jelentést tettem a miniszterelnök úrnak a miniszter jelenlétében. Tehát ezek az állítások nem igazak. Tábornok úr, hol van? Te is adjál, légy szíves a hölgyeknek, csókolom. Csak a feleségem meg ne lássa, ugye, hogy szép hölgyeknek adok virágot. Nagyon szépen köszönöm. Sziasztok, nem tudom, hogy ki van, kitől, utána lesz kérdés, csak az, hogy mikor fejezte. Alex-től, sziasztok, jó, igen, RTL, oké. Jó, akkor 3, és akkor utána befejezzük. Akkor addig menjen az élő, jó, amíg vannak a kérdések. A kerítéssel kapcsolatban, vagy más? Más. Mi más? De mi? De csak azért kérdezem, hogy akkor adjuk az élőnkbe, azért kérdezem, hogy milyen kérdések lesznek. Szeretnék a háborúról is kérdezni például. Igen. Arról, hogy miről mit gondol a Tisza. Aktuális kérdések Orbán Viktor. Azt hittem, hogy az országjárásunkról akartok tudósítani. És vannak ilyen aktuális kérdések is, amiket szeretnénk látni. Szerintem az is aktuális, hogy sok ezren vannak megyeszékhelyeken és kisvárosokban. Nem láttam, hogy telegszerről tudósítani az olvasóit. Az országjárásán ott voltunk, több helyszínen is ott voltunk. Korábban igen, most egyiken se. Szeretnénk most is tisztába tenni, már a propagandisták ide már nem kísértek el minket, hogy a Tisza kormányra kerülése esetén megtartja a déli határkerítést, kiemelten fontosnak tartja az országhatárok
biztonságos és hathatós védelmét, és kiemelten fontosnak tartjuk azt is, hogy ellentétben az Orbán kormányon ne csak beszéljünk arról, hogy a kerítés bekerülési költségének a több százmilliárdos költségéhez hozzájáruljon az Európai Unió, hanem tegyünk is ezért. Azt el tudjuk fogadni, hogy a helyzet súlyosságára és sürgősségére való tekintettel mellőzték a közbeszerzéseket jó részt ennek az óriási bekerülési költségű déli határkerítésnek a megépítésénél. Azt viszont nem, hogy azóta se számolt be a kormány arról, hogy ki, melyik szervezetek, melyik cégek építették, szállítottak be, és hogy miért voltak jelentősen túlárazottak ezek a beruházások. Úgyhogy állunk rendelkezésükre, nem tudom, a Telex, hogyha van kérdése, akkor parancsoljon. Akkor több mindent említett, hogy mit tartana meg a kormány döntéseiből, és mit nem tartana meg. Ugye mondta, hogy a határkerítés megtartaná. A miniszterelnök az évértékelő beszédében azt mondta, hogy a Pride szervezői idén már ne fáradjanak azzal, hogy megszervezik a Pride-ot, és a Gulyás miniszter ehhez hozzátette, hogy a most ismert formájában biztos, hogy nem lehet megtartani a Pride-ot, tehát az utcán vonulós formában. Az lenne a kérdésem, hogyha a Tisza párt hatalomra kerül 26-ban, akkor visszamehet-e az utcára a Pride? Én nagyon örülök, hogy a Telex is ráúrik a kormányzati propaganda és nevesül Orbán Viktor és Rogán Antal propaganda gumisontjára, mert erről van szó, hogy addig se beszéljünk a súlyos megélhetési válságról, hogy ne beszéljünk arról, vagy ne beszéljenek önök arról, hogy 600 000 magyar ember van egyébként megfelelő fűtés nélkül. Ez egy jelentős kisebbséget érint, akinek fontos, hogy kimehetnek az utcára évente egyszer vagy sem. Mondanám, hogyha szabad, én meghallgattam a kérdését. Szerintem annak a 600 000 embernek fontos, hogy van-e megfelelő fűtése, mint ahogy annak a sok százezer nyugdíjasnak is fontos, akik jelenleg a létminimum alatt élnek, 5-ször annyian vannak, mint amikor Orbán Viktor átvette a hatalmat, akiknek választaniuk kell az egészséges élelmiszer és a gyógyszerek, a szükséges gyógyszereik megvásárlása között, vagy esetleg a rezsiszámlák befizetése között. Világos. Ugye a kormány azt mondta, igen, a jogszabályokkal kapcsolatban azt mondta a kormány, hogy jogszabálymódosításra lesz szükség, alkotmánymódosításra, és ez a kérdés, hogy ezt visszacsinálnák-e 26-ban, hogy a kormányra kerülnek. A Tisza nem tud olyan dolgokat visszacsinálni, amit mi meg se változtattak. Mi akkor megyünk át a hídon, hogyha odaérünk. Lehet, hogy a Telex másképp működik. Van-e még esetleg kérdés? Igen, ugye pénteken volt Washingtonban Trump és Zelenszky találkozója, ezután másnap ön Gyulán a fórumán erre azt mondta, hogy nem akarja, hogy Magyarország legyen az első amerikai-orosz gyarmat. Kifejteni, hogy mit értett ez alatt? Hát egyrészt ugye volt ez a pénteki találkozó, amit szerintem kommentálni különösebben nem érdemes. Látszik, hogy megváltozik ugyan a világrend, de ez egy teljesen szokatlan nyilvános találkozó volt. Magyarország sokszor választott rosszul szövetségi rendszert, és szerintem nekünk az a legfontosabb, mint az Európai Unió tagjai, mint a NATO tagjai, hogy erős szövetségi rendszereknek legyünk a tagjai. Magyarországnak érdeke az, kiemelt, elsőrendű érdeke, hogy az Európai Unió erős legyen, és hogy a NATO erős legyen. Egyértelmű szerintem az új amerikai elnök megnyilvánulásaiból, hogy nem az következik be, amire Orbán Viktor számított, hogy Magyarországnak vagy Európának ez jó lesz. Egyértelmű a 25%-os vámok bevezetéséből, és úgy általában a NATO-val kapcsolatos kommunikációjából az amerikai elnöknek. Szerintem az a legfontosabb, hogy Magyarország, de főleg Európa felkészüljön erre az új világra. Magyarország akkor lesz valóban szuverén ország, akkor lesz erős ország, ha van egy erős hadserege, ha van elegendő katonája, ha megbecsüli a katonákat, hogyha van erős gazdasága, vannak erős cégei, vállalatai, és nem él több millió ember a létminimum alatt. Szerintünk ez a fontos, a többi az egy ilyen 5 vagy 100 dimenziós külpolitizálás. Ön még vezérkari főnökként többször nyilatkozott úgy, hogy ön szerint Zelenszky nem akar békét. Ezt például erre azt hozta, hogy a kurszki offenzívát is azért indította, hogy Oroszország ne üljön le a tárgyalóasztalhoz, mert amíg Zelenszky az elnök, neki az érdeke, hogy ő elnök maradjon. Ezt még tartja? Látjuk, hogy ez történik. Mindig elmondom, ez a Clausewitzi háromszög. Ezt nem én találtam ki, hanem egy sokkal nagyobb hadtudós tőlem évszázadokkal ezelőtt, ami azt mondja, hogy háború addig megy, amíg a társadalom, a kormányzat és a haderő akarata ebben nem változik. Ez most sincs így. Sokszor megkérdezik tőlem, hogy szerintem jó, hogy az ukránok tovább harcolnak. Ezt nem nekünk kell eldönteni. Ezt alapvetően az ukrán embereknek és az orosz embereknek kell eldönteni, mert ebben a háromszögben a legfontosabb sarokpont az a társadalom. Ha neki kell eldönteni, akkor Orbán Viktor miért jár mindenhova, hogy akkor békét teremtsen, hogyha ez a kettő országon múlik? Ezt tőle kell megkérdezni. Miért a tábornok úrtól kérdezik? Köszönjük szépen! Mert ön is járt Ukrajnában például azért.
Köszönjük szépen, hogy én arról tudok nyilatkozni, amit én velünk tartottatok. Akkor erről kérdezem, hogy beszélgetünk a Telex munkatársával, ugyan nem az országjárásról, mert az sajnos nem érdekli és nem számol be róla. Mikor tervez megnyilvánulni a Pride-hoz hasonló társadalmi kérdésekben? Milyen társadalmi kérdésekben nem nyilvánultunk meg, és a Pride-ban miért nem nyilvánultunk meg? Elmondtam szerintem teljesen világosan, bármennyiszer kérdezem meg, hogy világos jogszabályok vannak. Elmondtam szerintem többször is, hogy a Tiszán múlik, akkor Magyarországon mindenki úgy él, azt szeret és azzal él, ahogy szeretne, hogyha ezzel mást nem sért, és a jogszabályoknak megfelel. Szerintem ez egy teljesen világos állásfoglalás. Ne beszéljünk olyanról, ami egyelőre egy gumicsont, amit azért dobott be a miniszterelnök, hogy beszéljenek róla az emberek, és elsősorban a sajtó munkatársai. Hát igen, de tudja, hogy mégis egy ilyen nagy társadalmi réteget érint ez, akiket érdekel, hogy mondjuk a kormányzati babérokratőről a legnagyobb ellenzéki párt mit tud nekik nyújtani. A kormányzati, nem szeretném ezt a kifejezést, de hogyha felhatalmazást kap a Tisza sok millió magyar embertől, akkor az alaptörvénynek megfelelő jogszabályok lesznek, és mindenki számára biztosított lesz a gyülekezési jogszabadsága. Én nagyon remélem, hogy addig is így lesz. Más állítások is megjelentek a médiában arról, hogy amikor vezérkari főnök volt, 900 millió forintos, több mint 900 millió forintos szolgálati villában lakott, aminek 600 millió forintja volt a felújítás. Miért került ez ennyibe? Ezt én nem tudom, miért került ennyibe. Ez a mindenkori vezérkarfőnök szolgálati lakásának készült, nem az enyém. Én kiköltöztem belőle és visszaadtam a magyar államnak. A következő honvédi vezérkarfőnökök beköltözhettek volna. Így viszont, hogy kitérült a nyilvánosságra a védettségét, ez a ház elveszítette, így nyilván majd meg kell oldani azt, hogy hogyan fogják ezt a házat a későbbiekben értékesíteni vagy használni. Nyilvánosságban az is kikerült, hogy még pár kérdést kértet feltenni. Tehát, hogy a nyilvánosság... Még egyet, jó? Tehát a nyilvánosságban az is kikerült, hogy ebbe a villába a tetőtéren jacuzzi volt, meg hogy az ön ilyen családi monogramos címere is felkerült a falra. Ezeket ön kérte? Ez nagyon egyszerű a történet. 2028. január 1-ig voltam kinevezve. Az, hogy én hogy kerültem felmentésre, azt majd megmagyarázza a miniszter, hogy a törvényeket miért nem tudták betartani. És nyilván itt csak a címert lehetne rajtam számon kérni, ezt nyilván kicseréltettem volna, mikor 28. január 1-re lejár. De a többit is ön kérte? Megvolt. Köszönöm szépen. Önnek az ízlésébe belefér ez a családi monogramos, nem tudom, üveg, paletta, vagy akármi ez, tükör az ágy fölött, a jacuzzi a teraszon. Az első orgánum, aki ezt megkérdezte, és a Telex volt az első, akinek válaszolt. Bocsánat, ezt majd... Jó, én szívesen válaszolok erre. Én nem tennék családi monogramos, nem tudom, üveget a lakásomban, de például a nagyapám tett, Erős Pál, és nagyon szerette. Talán a magyar embereket az is érdekli, hogy a bukott köztársasági elnökök, Novák Katalin, Schmidt Pál és a társaik miért laknak a mai napig állami ingatlanban. Rusin-Szendi Romulus, amikor leváltották egyébként törvénytelenül, akkor azonnal kiköltözött ebből a villából, és az a villa ólomüveg ablakostól a magyar állam tulajdonában. Remélem, hogy mindenre kielégítően válaszoltam, és várjuk Önöket szeretettel, a Telexet is, és a többi sajtóorganumot is az országjárásunkra, hogy be tudjanak számolni azokról a sok ezeres rendezvényekről, amelyek tényleg párját ritkítják Magyarországon, és további jó munkát kívánok. Köszönöm szépen!